Japán. Mindenkinek más jut eszébe erről a távoli, de manapság már nem elérhetetlen országról. Érdekes ételek, nevezetes nagyvárosok, nyugtató környezet, misztikusnak tűnő vallásos rituálék és helyszínek, színes és érdekes szokások, a múlt és a jelen összefonódása, és összességében minden, ami a japán kultúrát különlegessé teszi. Évente több millió utazó látogatja az országot, így sokaknak nem ismeretlen a japán kultúra. Az internetnek köszönhetően, akiknek nem sikerült eljutniuk ide, azok is válogathatnak a számtalan blog, vlog, beszámoló és úti könyv között. Mikor valaki több évet eltölt ebben az országban, számos olyan dolgot felfedezhet, vagy olyan benyomások érhetik, amelyek ezekben a forrásokban nem lelhetőek fel. Ebben a videóban ilyen különlegességekről fogok beszélni, melyeket az itt eltöltött 10 plusz év során tapasztaltam meg. Az elmúlt X eltöltött év alatt, amit mondtam az intróban is, az elmúlt 10 év alatt megfigyeltem, hogy a japánoknak kicsit a pontosság, meg így az idő az egy kicsikét így más. És itt most nem az időeltolódásról beszélek. Tehát valahogy ők úgy érzékelik, hogyha valaki nincsen 5 perccel, de inkább 10 perccel ott előbb, mint a megbeszélt időpont, akkor az már tulajdonképpen késés. Egyébként ezt én is gyerekkoromtól kezdve így tanultam meg, hogy érdemes ott lenni 5 perccel valahol előbb, mint a megbeszélt időpont, de az a baj, hogy itt Japánban egy kicsit már így átesett a ló másik túloldalára, nem csak, hogy érdemes itt lenni, hanem kvázi muszáj, és hogyha valaki mondjuk a 11 órás megbeszélt időpontra nincs ott 10 óra 50 vagy 55 perc között, akkor az már annyira nem annyira udvarias ember, és eléggé megvárakoztatta a másikat. És hogyha már mit tudom, a 11 órát beszéltük meg például, és én pontosan 11-re oda toppanok, akkor én már ezt szoktam mondani, hogy megvárakoztattam, pedig igazából amúgy nem, mert 11 órát beszéltünk meg, de a másik fél ugye már ott volt, jóval előbb. Úgyhogy ez egy ilyen érdekes dolog, és egyébként, hogyha kijöttök Japánba, akkor ezt érdemes szerintem így odafigyelve betartani, de ez a japánoknál ez az 5 perccel előbb, minimum 5 perccel előbb, de inkább 10 perccel előbb, ez így nagyon betartandó. A másik ilyen kis különbség, érdekesség, az a készpénzes fizetés és a kártyás fizetésnek a viszonya. Az elmúlt, nem is tudom, x évben hallhattuk folyamatosan, hogy Japánban nem lehet kártyával fizetni, itt nem lehet kártyával fizetni, ott nem lehet kártyával fizetni. Azt hiszem, talán még én is csináltam erről videót, vagy beszéltem erről bizonyos videókban, de azóta ez egyébként sokat változott, különösképpen a koronavírusnak köszönhetően, ugyanis most már elég sok helyen lehet kártyával fizetni, és most már lassan tényleg a legkisebb ilyen rámenesboltokban, meg egyéb helyeken is lehet kártyával fizetni, ami szuper. Viszont, ami egy ilyen nagyobb különbség, és nem tudom, hogy otthon, megmondom őszintén, én már nagyon-nagyon régen voltam otthon, hogy itt például a kártyás fizetés helyett sokkal nagyobb előnyben részesítik az appokkal történő fizetést. Például itt Japánban nagyon megy a PayPay, nem tudom, hogy otthon Magyarországon ez megye, hogyha igen, akkor írjátok meg. Én nagyon sokszor kártyával fizetek, és nagyon gyakran tapasztalom azt, hogy sokan például inkább, tehát így nem is az, hogy furán néznek, csak ilyen furcsa, hogy előveszem így a kreditkártyámat, és így azzal fizetek, inkább helyette tényleg telefonos appokkal fizetnek, vagy készpénzzel, ugye? És egy másik dolog pedig az, hogy ez nem kimondottan fizetés, vagy kreditkártya, vagy bankkártya, hanem az, hogy minden boltban adnak egy pontgyűjtő kártyát, egy műanyag pontgyűjtő kártyát. Ami egyébként szuper, mert tényleg, hogyha az ember jár konstansan vásárolni, akkor nagyon-nagyon jól gyűlnek a pontok. Viszont ez ugye azt eredményezi, nekem is a pénztárcám tele van pontkártyákkal. Tehát konkrétan külön tárcát kell tartanom a pontkártyáimnak, mert ebbe a boltba megyek. Ilyen pontkártya, abba. Tehát minden bolt csináltat magának egy saját pontkártyát. És szerintem, aki már itt él Japánban és nézi ezt a videót, az egészen biztosan meg tud erősíteni engem abban, hogy tényleg ontják a pontkártyákat, és mindenhol kapsz egyet. Egy másik ilyen érdekesség, vagy nem is tudom, egy ilyen kicsit ilyen fél információ, hogy Japán eszméletlenül fejlett, és mindenki hacker, és számítógép zseni, és gamer, és nem tudom micsoda. Nyilván vannak olyan részei az országnak, például mint Tokió vagy Tokió belvárosában, ahol lényegesen több a számítógép használó, vagy lényegesebben több az, aki jobban ért a számítógépekhez. Én elmondhatom, hogy ilyen kisvárosokban, amiből azért elég sok van Japánban, nagyon-nagyon nem jellemző, hogy az emberek értenek a számítógépekhez. Szerintem megmerem kockáztatni, hogy talán még kevésbé értenek hozzá, mint Magyarországon. Valamiért nem tudom, inkább így az átlag
ember, az átlag lakos, vagy az átlag állampolgár így mobilon éli az életét. Tulajdonképpen csomó embernek otthon számítógépet, de nem is nagyon használja, vagy nem tudom, így nem tartják fontosnak, vagy nem tartják hasznosnak. Sokkal egyszerűbb megoldani dolgokat telefonon, ami egyébként reális, és tényleg én is egyetértek vele, hogy egyszerűbb, mert mindig ott van az embernek a zsebében, de ettől függetlenül nagyon sok mindent meg kell csinálni számítógépen. A következő pont is olyan, amiről már szerintem beszéltünk, és most különösképpen ugye a magyarországi gázárak, meg a fűtés, meg a korlátozások, meg a nem tudom, alacsony hőmérsékletek miatt ez így nem is tudom, így sokkal jobban realizálódott bennünk, mint előtte, az pedig a lakásoknak a szigetelése. Amikben mi lakunk, ezt úgy hívják, hogy mansionbirű, vagy mansion, tehát ezek az ilyen, nem tudom, ilyen lakásos nagy épületek, tehát ilyen több szintes épületek, amikben lakások vannak, és az emberek bérlik őket, vagy megveszik őket. Ezek tulajdonképpen nincsenek szigetelve, semmiféleképpen. Van egy sima, egy egyrétegű üveg, a falak körülbelül nem tudom, ilyen 10 centi vastagak lehetnek, és őszintén szólva, hogyha nem hűtünk, vagy nem fűtünk, akkor teljes mértékben ugyanolyan idő van, mint kint, vagy esetleg még hidegebb télen, vagy még melegebb nyáron, mint a kinti hőmérséklet. De sajnos bent a lakásban, például nálunk reggelente, amikor felébredünk itt télen, akkor ilyen 8-9 fok van az egész lakásban. Tehát nem csak, mit tudom én, a spájzban, vagy a WC-ben, hanem konkrétan a nappaliban, a hálószobában, ahol alszunk, és mindenhol. Vagy pedig bekapcsolva hagyjuk a légkondit a hálószobában, ahol alszunk, főleg most ugye, hogy van kisgyerek is, de ez iszonyatosan megdobja a villanyszámlát, nem környezetbarát, stb. De most mit tudunk tenni? A következő pontom az egy kicsit kapcsolódik ez a lakásszigeteléshez, mert annak ellenére, hogy nincsen szigetelés, és hogy a hőmérséklet tulajdonképpen idomul a kinti időjáráshoz, valamelyest eléggé zártak így a japán lakások, tehát a szellőzésük nem túlságosan jó, és mivel hogy párás, nagyon nagy a páratartalom hogy az év nagy részében, ezért nagyon könnyen penészesednek a lakások. Sokkal könnyebben, mint Magyarországon. Nálunk is, ahol laktunk Magyarországon, volt egy-két olyan hely, ahol mondjuk így mit tudom, bepenészesedett valamilyen, nem tudom, milyen rettenetes dolog folytán, de nem volt jellemző. Itt Japánban, hogyha mondjuk például nem szellőztetünk ki tényleg naponta X alkalommal, ha nem hajtjuk föl a futont, ha nem nyitjuk ki a szekrényt, vagy stb., akkor tényleg egy hónap alatt konkrétan így zöld. Én emlékszem, hogy a Boginak, már biztos, hogy nincs meg róla a fénykép, de csináltunk róla a fényképet, a Boginak nem tudom, hogy 5 pár cipőjét kellett kihajítani, mert konkrétan zöld penész lepte be az egész cipő. Aztán nekünk is volt olyan, hogy szekrényt kellett kidobni, mert éreztük, hogy valahonnan jön ez a penészszög, és így elhúztuk egy picit a szekrényt, de ez egy 2-3 hónapos szekrény volt, így elhúztuk, és konkrétan zöld volt a hátsó fala. Szóval ez meglepő egyébként, hogy tényleg egy ilyen nagyon modern ország, de valahogy ezt így nem tudták megoldani, amit értem, mert biztos, hogy nem könnyű, és most én nem ezt így felrúvom bárkinek is, csak ettől függetlenül ez egy olyan dolog, amire érdemes felkészülni, és erre érdemes odafigyelni, és nem véletlen például, hogy ez ilyen drogériákban árulják az ilyen kicsi ilyen nedvességszívó bogyókból álló ilyen műanyag dobozokat, amik beszívják a nedvességet, ugye, és akkor ezt egy idő után, mikor megtelt, akkor ki kell dobni. Erre fel vannak készülve, tudnak róla, nagyon sok ilyen mindenféle penész, meg ilyen penészgombaírtó terméket lehet kapni az ilyen bevásárlóközpontokba, úgyhogy ennek tényleg, hogyha jön valaki, akkor nézzen utána, különösképpen szerintem, akik kijönnek, azok valószínűleg ilyen kisebb lakásokban fognak lakni, aminek mondjuk, mint például a mi első lakásunk, a bejárati ajtón kívül egyetlen egy nyílászárója volt, ami azt jelentette, hogy tulajdonképpen szinte semmi szellőzés nem volt, hiába nyitottuk ki azt az egy szerencsétlen ablakot, mert ugye ha a másikat kinyitjuk, azon meg nincsen szúnyogháló, tehát beömlenek a szúnyogok meg az egyéb bugarak, úgyhogy erre érdemes odafigyelni. Körülbelül nem is tudom, hogy egy ilyen, hát most már egy-két éve kezdett megfogalmazódni bennünk. Mindig azt gondoltuk, hogy Japán drága. Japán ugye egy drága ország, mert a világ második legnagyobb gazdasága, aztán most már úgy állunk, hogy igazából mégsem. Japánban az árak tulajdonképpen szerintem alacsonyabbak, mint Magyarországon. Ugye nem tudom, csináltam 5 vagy 6 éve Bogival egy ilyen felvételt, vagy egy ilyen videót, amiben az árakat mutattuk be egy szupermarketbe, aztán 2 évre rá ezt megpróbáltam update-elni több-kevesebb sikerrel, és tulajdonképpen, hogyha most próbálnám megcsinálni, akkor rájönnénk, hogy igazából tulajdonképpen olcsóbb itt élni, vagy legalábbis olcsóbbak az árak, mint Magyarországon. És nem csak azért, mert Magyarországon nagyon elszálltak az árak, hanem már előtte is tulajdonképpen valahogy így Japán így nem drágult igazából, nem volt akkora, vagy lehet, hogy volt akkora infláció, mert nem figyelem én így a gazdasági dolgokat, de így a hétköznapi életben az ember annyira könnyen ellavírozott, és annyira nem voltak drágák a dolgok. Most az utóbbi pár hónapban egyébként eléggé elszálltak megint az árak, de szerintem még így is jobb így az európai országokhoz viszonyítva. Szóval, hogyha valaki kijön Japánba, nyilván természetesen ez egy nyaralás, az utazás az nem olcsó például, mert mint így a belföldi utazás, a vonatok meg ilyesmi, de az ételárak én szerintem
egészen lehet úgy számolni, mint magyarországi árakkal. Jó, nyilván az ember nem fog itt főzőcskézni magának, meg nem fog tejbe griszt csinálni, hogy spóroljon, de tehát kint fog valószínűleg enni, tehát ezt bele kell kalkulálni, de szerintem még lehet, hogy egy étteremben is olcsóbban jön ki, mint egy magyarországi étteremben, vagy egy ilyen kifőzdébe, vagy nem tudom. És végre, nagyon röviden, eljutottunk arra az utolsó pontra, amiről már régebb óta szerettem volna beszélni, és egyébként Bogi szeretett volna erről egy hosszabb videót csinálni, és fel is készült rá, meg minden, de aztán végül is úgy alakult, hogy mégsem. Ez pedig az akiáknak a kérdése. Az akia azt jelenti, hogy az olyan házak, amiket az ilyen elhagyatott házak tulajdonképpen, amikben már senki nem lakik, senki nem használja, és ezért ilyen nagyon potom összegekért meg lehet vásárolni. Nem tudom, egy pár éve jött ki egy ilyen cikk, amire nagyon sokan így rákaptak, hogy 1 millió forintért, 2 millió forintért már lehet venni Japánban a házat, és így osztogatják, meg ingyen osztogatják az embereknek, hogy izé mindenki jöjjön ide, és akkor nagyon sok nézünk nekünk is mondta a fezen felbátorodva, hogy ő kijön és vesz egy házat, és ide kiköltözik, és így meg úgy meg akármi. Nyilván erről is beszéltem, hogy ez a vízum kérdéssel kapcsolatban ez egyáltalán nem így működik, tehát ez nem úgy van ám, csak hogy az ember csak így vesz egy házat, aztán kijön, aztán köszöni szépen, nem. De a másik pedig ezeknek az akiáknak a kérdése, miért ilyen olcsóak? És miért nem veszi meg őket senki? Mert a semmi közepén vannak, és rettenetes állapotú házak, vagy eleve olyan házak, amikben nincs semmi tulajdonképpen. Ezt, hogy egy kicsit így szemléltessem, vagy egy nem is tudom, egy példákat hozzak rá. Nemrég egy vendégemnek, egy komoly probléma egyébként ez az akia dolog, meghaltak a nagyszülei. Egy olyan faluban laknak, ahova még két faluval mellébb sincs bevezetve például az internet, és meghaltak a nagyszülők, és mondta, hogy ott van a ház, helyességgel eladhatatlan. Nem tudom, a legközelebbi kórház, x-tizenvalahány kilométerre van, kombinyi, nincsen szupermarket, nincsen, ja, eleve nincsen út, hanem egy ilyen földúton lehet oda menni, ami annyira szűk, hogy már egy nagyobb autóval nem lehet fölmenni, és tulajdonképpen konkrétan nincs értelme az egész háznak és a teleknek. És az a baj, hogy mondta, hogy én kérdeztem, hogy mondom, miért nem eldózeroltatja, aztán majd egyszer, hogyha már annyira kiépülött a környék, akkor majd eladja a földet, valahogy pénzét teszi, és azt mondta, hogy annyira sokba kerülne az egész eldózeroltatás, hogy nincs annyi pénz egész egyszerűen, és többbe kerülne jóval, mint amennyiért a házat amúgy el lehetne adni. Valamennyi adót kell rá fizetni, de igazából az sem olyan rettenetes, csak egész egyszerűen azt mondta, hogy az úgy rajtuk fog maradni, és ez nem egyedi eset. Ebből nagyon-nagyon-nagyon sok van, ugye a falvakból kiköltöznek az emberek a városba, amit megértek, mert nem lehet megélni ezekben a falvakban, amint mondtam, nincs internet, nem tudom, hogy az áramszolgáltatás mennyire stabil, nincsen kórház, nincsen rendes bevásárlási lehetőség, stb. Szóval egész egyszerűen egy brutális padhelyzet. Szóval még mielőtt valaki arra adja a fejét, hogy aki átvásárol, nézzen utána elég komolyan, mert nagyon-nagyon-nagyon be lehet vele fürdeni. A másik pedig az, hogy mondjuk szerintem így Magyarországról úgy, hogy nincsen az embernek semmilyen vízum, vagy semmilyen oka az itt tartózkodásra, így igazából eleve én úgy gondolom, hogy nem is lehetne venni. De mondom, tehát azért ennek van egy oka, tehát miért ne ugrana rá egy nagy vállalat, miért ne ugrana rá egy vállalkozó az ilyen házakra, hogyha ilyen potom összegér ennyire szuper helyeken és szuper házakat lehetne kapni. Arról nem beszélve, hogy ezek a házak tényleg nagyon sok összeomló félben van, ez az egyik. A másik, hogy például annyira régiek, hogy tényleg mit tudom én, nincs bevezetve víz, vagy nincs bevezetve villany, vagy nincsenek bevezetve olyan dolgok, amik tehát nem összkomfortos, úgymond. És a másik pedig az, hogy régi, elavult anyagokból épült, ugye hát a szigetelésről meg megint csak nem beszélve. Úgyhogy én szerintem akiát venni nem poén. Ennyi lett volna ez a mai videó, és remélem, hogy találtatok benne valami értelmes és hasznos dolgot, vagy esetleg valami érdekességet. Hogyha így gondoltátok, akkor adjatok nekem egy lájkot, léci, és hogyha pedig nagyon-nagyon érdekesnek gondoltátok, akkor iratkozzatok fel. Ingyen van, semmiben nem kerül, csak egy kattintásba. És köszönöm, hogy megnéztetek, és köszönöm, hogy ideig végignéztetek, aki ideig végignézett, és mindenkinek minden jót kívánok, szevasztok!